Antal Attila egy marosvásárhelyi diákcsapatnak a tagjaként került be 2012-ben a Tusványosi nyári Szabadegyetem keretében a Keskeny út sátor légkörébe, ahol elsősorban provokatív magatartást tanúsítottak az ott történtekkel szembe. De miután érzékelték a befogadást, az elfogadást és a nyitottságot a keresztény emberek részéről, úgy gondolták, hogy jobb lenne ezt a közeget jobban belülről is megismerni. És ez lehetett az első szikra, ami oda vezetett, hogy Antal Attilában a Marosvásárhelyen a Szabadságúti gyülekezetnek a presbitereként szolgálatot teljesít a gyülekezetben. Ennek az életútnak a bemutatását ismerhetik meg a Bardósz Csabával történő beszélgetés során. Azok az evangéliumi történetek elevenedtek meg bennem az Antal Attilával készült beszélgetést hallgatva, amikor Jézustól azt kérték számon, hogy miért ül le olyan emberekkel beszélgetni, akikről messziről látszik, hogy távol vannak mindenféle vallásos istenkereséstől. Jézus soha nem az aktuális helyzetre van tekintettel ezekben a beszélgetésekben, hanem tudja, látja, hogy hogyan változhat meg az ember élete a személyes kapcsolat következtében. Szeretettel köszöntünk mindenkit a Keskeny utas sátorban. Történelmi pillanat, mert hogy 2012-ben a Keskeny út találkozott a Tusványosi gyülekezetével, majd mindjárt elmondjuk azt is, hogy mi az a KGB, és hát a mai előadás attól érdekes, hogy most ebből a csapatból Antal Attila van itt mi közöttünk. Deák Ferenc azt mondotta, hogy az az ember, aki fiatal korában nem lázad, az abból soha nem lesz semmi. És azt is elmondta Deák Ferenc, hogy 35 éves korig tart a fiatalság. Utána már a lázadást be kell fejezni, és jó, hogyha az ember megtalálja azokat a dolgokat, irányvonalakat, ami mellé oda tud állni, és nem csak a kritikát fogalmazza meg, hanem azokért a dolgokért tesz is. És ebből a meggondolásból is került sor el az előadásra, mert akkor, amikor még 2012-ben ezzel a csapattal, aki most is itt van, jelen van, találkoztunk, akkor egy erős, kőkemény kritikát kaptunk, mint egyház, és örültünk ennek a kritikának, azért örültünk, mert tetszett nekünk az, hogy valaki kimeri mondani, és valaki felmeri tenni a kényes kérdéseket is. Nem azért jöttünk el ide Tusványosra, hogy itt jópofizzunk és eljátsszuk az egyházasdit, hanem azért jöttünk el, hogy a kemény kérdéseket nekünk szegezzék, és hát a tudásunk, hitünk szerint próbáljuk meg azokra válaszokat mondani. Megkérem Antal Attilát, hogy első körben, első kérdésként mutassa be azt, hogy milyen volt az Antal Attila a kicsi gyerek. Egy zárójelet szeretnék nyitni a 35 évvel, Mese, látod? Én neki mindig azt mondtam a feleségemnek, bármilyen hülyeséget csináltam fiatal gyerekkoromban, hogy én kiegyeztem a fennvalóval, hogy 35 éves koromig garanciában vagyok, és pont 35, és akármilyen hülyeséget csináltam, mondtam, hogy ne féltsen engem, mert 35 éves koromig semmi bajom nem lehet. Gyerekkoromban említése méltó, nem hiszem, hogy van sok minden. Egyházi tevékenység nagyon kevés volt, azt hiszem azon kívül konfirmálni jártam, meg ilyesmi, a templomi kórusban jártam nagyon sokat. Nagyon szerettem fiatalkoromban énekelni, de elmagyarázom, hogy miért. Volt akkor is egy ilyen bandaszerűségünk, akik jártunk mindenféle faluba, meg a környékre énekelni, csak aztán nagy trauma ért a 8. osztályban, mert kijelentette a nő, aki tartotta az énektanárnő, köszönöm Emese, hogy mély lett a hangom, és reket lett a hangom, és ezért gyakorlatilag nincs itt keresek többet a kórusban. Úgyhogy 8-tól nem folytattam semmilyen tevékenységet többet az egyháznál. Ugorjunk egy nagyot, és a 2012-es évre, amikor a
az úgynevezett KGB és a Keskeny út találkozott. Arra kérlek, Attila, hogy mutass be azt, hogy mi is ez a KGB, és mesélj nekünk arról, hogy miért jutott nektek eszetekbe az, hogy megkeressétek a Keskeny út sátrat, mi volt ebben a motiváció, és az is érdekelne, hogy te ezt a történetet hogyan élted meg a mi találkozásunkat. A KGB az a Kertész Gábor bandájából jön. Egy vásárhelyi diáknapos csapatként indultunk. Hogy jutott eszünkbe ide jönni, nem emlékszem pontosan. Úgy volt, hogy akkoriban, most is még időnként úgy általában az előadásokat megtrollkodtunk, meg hülyéskedni mentünk oda, meg zavarni az előadásokat, ugye. Hát feszegetni a határokat, meg túl feszegetni a határokat, és fel voltunk készülve, hogy mikor ide bejövünk, körülbelül maximum 10 perc után kihívják megint a biztonságiakat, és megint eltessékelnek onnan, úgy, ahogy nagyon sokszor megtörtént. Akkoriban mindenhonnan csak tessékeltek. Sőt, azzal poénkodtunk annak idején, hogy vannak testőreink, mert mindenhova követtek. Úgyhogy privát biztonsági szolgálat védett minket, egész nap bárhova mozdultunk, követtek minket. És ugye, lásd csodát, 10 perc után nem tessékeltetek el, nem tudom, hogy hogy. Pedig mindent bevetettünk, megpróbáltuk, hogy elkergessetek, de valahogy kibírtatok, nem tudom, hogy hogy. És azóta is itt vagyunk ilyen. Az én szemszögemből ez a történet úgy néz ki, hogy én akkor, amikor a KGB megjelent a sátorba, épp egy másik sátorba egy beszélgetésre meg voltam hívva. A feleségem maradt itt helytartónak, és azon írt az üzenetet, hogy gyere, mert baj van, baj lesz, és erősítést is jó, ha hozok magammal, és itt szedik szét a sátrat, hát ahogy lejárt a beszélgetés, én azonnal a helyszínen teremtem, és tényleg kemény kérdésekkel bombáztak, és arra határozottan emlékszem, hogy ugye mindig 12-kor kezdődik az előadás, 2 óra magasságába, akkor, amikor így keményen oda-vissza ment a kérdezgetés, megkérdezte így egy hangszint váltva a kérdező, hogy rendben van, mondjátok meg, hogy mikor raktok ki a sátorból. Én erre azt válaszoltam, hogy nem áll szándékunkban senkit se kirakni a sátorból, annak örülünk, hogy eljöttetek ide, és hogy itt vagytok. Pedig minden körülmény adott volt arra, hogy tisztelettudóan jelezzék a becsöppenő csapatnak, hogy ide másféle lelkületű embereket várnak. Istennek hála nem így döntött a sátor vezetője, és ennek néhány nap múlva látszott meg a gyümölcse. A következő kiemelkedő pillanat a szombati nap történt, amikor hát úgy felkészültünk a csütörtök péntek során, úgy a KGB-ből, és tudtuk azt, hogy összeegyeznek, és ilyen felépített szivatások vannak, és akkor szombati nap megjelentek azzal a kérése, hogy szeretne valaki közülük megkeresztelkedni. És akkor gondoltam, hogy ez is egy biztos, ez egy már egy részletesebben kigondolt stratégia, és akkor ennek is biztos, hogy ez lesz a lényege, hogy valahol itt egy ilyen szivatás lesz. Én nem is mozdultam rá a kérdésre, és akkor aztán az történt, hogy akkor, amikor láttam, hogy ezt tényleg komolyan gondolják, akkor mondom nekik, hogy hát én meg tudom keresztelni, hogyha ezt tényleg komolyan akarják. Megkereszteltük, és végül azóta is református, és közeledik ide, tehát őt itt a sátorba kereszteltük meg. Ez volt a legnagyobb esemény abban az évben, és még ide tartozik, ha már ilyen történelmi pillanatoknál vagyunk, hogy hát ugye most azért alkalomhoz illően a legkomolyabban öltöztem, de akkor ilyen rövid nadrágban, meg polókban voltunk, és hát ugye erről fényképek is megjelenhettek, és egy fegyelmit azért enyhén kockáztattam, hogy én itt rövid nadrágosan keresztelem meg az illető atyafit, és mint lelki pásztor is az a kérdés motoszkált bennem, hogy mit tegyek én most? Ez a fiatalember meg akar keresztelkedni most. Ugye ilyenkor jön a klasszikus lerázó történet, hogy azt mondjuk, hogy igen, rendben van, ez szép dolog, de járjál felkészítőre, és akkor, amikor a felkészítőkön túl vagy, akkor megkeresztelünk.
és a Szerecseny országi komornyiknak a története jutott eszembe. Ott se húzták nagyon az időt, hanem amit kértek, azt teljesítették. Én azonnal elmentem, és megkerestem, akkor volt még valamennyire tiszta fehérnadrágom, és egy pólom, azt felvettem, és egy inox dupla falu poharam volt, tehát ugye kehely, meg ágendás könyv ilyenkor nincsen nálunk. A kérdéseket is emlékezetből, akkor még nem volt olyan jó wifi, emlékezetből leírtam, de hogy felnőttet addig is kereszteltem, de olyan, akin annyira látszik, hogy akarja ezt, hogy ő meg legyen keresztelkedve, a szemét most is látom, meg ahogy kimondta, hogy igen, az most is előttem van, és így éltük meg mi ezt az első találkozást. Álljunk meg egy pillanatra. Ugye ismerős ez az evangéliumi történet, amikor Zákeussal, a fővámszedővel vacsorázik Jézus. A Jézus közösség vállalása ezzel a mindenki által megvetett emberrel egy nem várt fordulatot váltott ki belőle, aminek következtében Jézus kimondja az elképzelhetetlent. Ma lett üdvösség ennek a háznak, ennek az embernek. Az volt számomra a kérdés, hogy rendben van, de hogy lesz a folytatás. Az a kérdésem Attila hozzád, hogy nem raktunk ki a sátorból, rendben van, innentől kezdve nem lett izgalmas, mert hogy itt bármikor otthon lehetetek, miért maradtatok ott a sátorban, miért jöttetek vissza a következő évekbe is? Nem tudom, hát egyrészt szerintem meg is szoktuk azt, hogy felkeltünk, jöttünk ide, engem például megfogott az éneklés, mert én nagyon szerettem énekelni, csak ugye nem engedték, mert nagyon rossz a hangom. Itt nyugodtan lehetett énekelni, a sok elutasítás után itt elfogadtak olyannak, amilyenek vagyunk. Nem moderálta magát nagyon senki, mindenki dobta magáit. Másrészt engem érdekelt is itt néhány előadás, amiről szó volt. Főleg az anonim alkoholista csoportot szívesen hallgattuk azokat a történeteket végig. Számunkra elrendettő példának, de végül nem volt elrendettő senkinek. Vannak fordulatok az ember életében, aminek nem kell, nem lehet racionális okát megtalálni. Ezekről éreztem mindig azt, hogy tiszták és mindenféle emberi számítástól mentesek. Mert az az isteni lélek vezet rá ezekre, amelyekről addig nem vettünk tudomást. Te életedben van egy másik mozzanat, ez egy vásárhelyi szál, közben presbiter lettél. Most megkérlek arra, hogy beszéljél egy kicsit a mai Antal Attiláról, közben 12 óta Antal Attila akkoriban barátnőivel jött, de most már négyen jönnek ide. Van egy kis változás a te életedben is, a családi és az egyházi vonalon ért változásokról mesél. Hogy lett belőled a lázadó ifjúból, a kórusból kirúgott ifjúból, hogy lett presbite? Egyházi tevékenységet én nem folytattam semmilyent. Az egyetlen, amit csináltam, hogy anyagi támogatásban részesítettem a környékbeli egyházokat, amennyire tudtam, de azon kívül nem vettem részt semmilyen tevékenységben. Elköltöztünk egy új helyre a akkori barátnőmmel, és ott egy régi német tanárnő mondta nekem, hogy nagyon tetszik neki, ahogy beszélnek ott a mellettünk levő templomban, mert egy percre van gyalog tőlünk a templom, ott, ahol laktunk régebb. És szerintem nagyon vagány, és menjünk oda Isten tiszteletre. És az első alkalomban már megfogott az ottani prédikációk, beszédek. Ott biztos ismeritek Dénes Előd és Dénes Katinkát, azóta Sepsi Szent Györgyön szolgálnak. És lényegében miattuk szoktunk oda a feleségemmel. Csak közben megszületett az első lányunk, Evelyn, és akkor a feleségem nem tudott már járni oda templomba velem, de megkértem a testvéremet, aki ugyanolyan hóhányó volt, mint én, hogy gyere, menjünk ketten templomba minden vasárnap, és szépen beültünk az első sorba minden vasárnap, és ott végighallgattuk az Isten tiszteletet, és eltelt körülbelül egy év, másfél év, és akkor Dénes Előd felhívott a telefonon, megszerezte valonnan a telefonszámomat,
és azt mondta, hogy presbiter választás következik ott az egyházkerületben, és szeretné, hogyha én is presbiter lennék, új presbiter lennék ott, és azt mondta, hogy az egyetlen elfogadható válasz az az igen. Én mondtam, hogy én nem tudom, fogalmam nincs, mit jelent az, hogy presbiter lenni, és akkor visszahívott Dénes előtt egy óra múlva, és azt mondtam, hogy igen. És elmentünk utána egy ilyen presbiter képzésre, ahol elmagyarázták, hogy körülbelül mit kell csinálni. Dénes Katinkának megmaradt nagyon egy mondata nekem a fejembe. Azt mondta, hogy régebb a presbiterség az nagyon nagy tiszteletnek örvendett a közösségbe, tehát nagyon nagy tisztelet volt, hogyha valaki presbiter, és azon kívül nagyon sok munka. És akkor így átváltotta mára. Manapság csak munka már, tehát hogy nem érdekel senkit, hogy az ember presbiter, azon kívül csak egyszerűen sok munka. Úgyhogy ez egy kicsit megijesztett, de végül nem olyan sok munka. Részt vettünk ezen a képzésen, utána volt ugye a presbiter választás, majdnem meg akartak választani főgondnoknak, nem tudom elképzelni, hogy hogy. Szerencsére nem, arra nem mondtam igent, mert ott mondhattam nemet, úgyhogy megmaradtam presbiternek. Egy kicsit ijesztő volt az elején, mert eszméletlen sok mindent soroltak fel, hogy kellene csinálni a presbiter, aztán szerencsére csak 75%-át csináljuk. Hát a legfontosabb, ugye ott lenni, a legfontosabb munka ugye ott lenni vasárnaponként a templomba, azon kívül segíteni mindenben, ott főleg az időseknek. Én benne vagyok kétféle munkacsoportban, amiből az egyikkel foglalkozom, csak inkább a pénzügyi ellenőr vagyok az egyháznál, tehát az egyház pénzügyeit próbáljuk rendbe tenni. Mert szerintem nagyon fontos az, hogy legalább az egyháznál minden rendben legyen pénzügyileg, és minden fehéren folyjon, nem hogy tesszük a borítékot a papnak a zsebébe. Például nálunk ilyen nincs, és nagyon örvendek ennek, hogy ezt el tudtuk érni, mert szerintem nem jó példa ezt mutatni az embereknek, hogy ugye prédikálunk, hogy mindenki becsületes, meg mindenki jó legyen, és akkor van ilyesmi, hogy fekete pénz az egyháznál. Tehát ezért vagyok benne ebben is, tehát sőt ez még sokszor több munka, mint presbiter lenni. És azon kívül pedig havonta egyszer szolgálatosok vagyunk, amikor bármilyen munka adódik az egyháznál, akkor mi kell csináljuk. Szeretem csinálni, ezt az időmből kitelik, mert abban az évben, mikor pont presbiter lettem, úgy feladtam mindent, tehát ott hagytam a munkahelyemet, a feleségem tartott el másfél évig. Ott hagytam a munkahelyemet, mindenemet, mindenről lemondtam, és egy ilyen új kezdés volt, tehát ahogy megszületett az első gyerekem, a főnököm kacogott is rajtam, hogy te pont most mondasz fel, és nem lesz jövedelmed, mikor a gyereket született, pont fordítva szokták csinálni az emberek, mondom, hát én másképp szoktam egy picit, mint mások csinálni, úgyhogy presbiter lettem, mert volt időm, ugye nem kellett dolgozzak. Egy érdekes történetet, ha megengeded, elmeséled, az Ikafal. Egyik nyáron Ikafalva mellett nyaraltatok, akkor én ott voltam lelkipásztor. Attila felhívott, és azt kérdezte tőlem, hogy mikor lehet jönni az Ikafalvi Egyházközség irodájába. Amikor felvettem a telefont, éppen az irodában egy jel volt meszelés miatt választva, és mondom, ma nem, most nem lehet jönni, ha a meszelésbe szeretné segíteni esetleg, de hogy holnaptól már igen. A kis lányotok akkor megvolt, mert kicsi baba volt, és beszélgettünk ott a nappaliba, és Attila mondja, hogy akkor mikor mehetünk át az irodába. És mondom, mindent, amit az irodában meg tudnánk beszélni, azt itt is meg tudjuk, nem kell átmenni az irodába, de mondta, hogy ő át szeretne menni. Hát mondom, jó, akkor menjünk át az irodába. Átmenjünk az irodába, és azt mondja, hogy szeretne adományt adni az egyháznak. Itt egy zárójel, 2012-ben, amikor találkozott a KGB és a Keskeny út, az egyik kérdések, tehát a kérdéseknek nagy része arra vonatkozott, hogy az egyház az ugye az embereknek a pénzét elveszi, csak a kepéke, stb.
és akkor furcsa volt nekem ez, hogy most egy KGB is jön, és ő akar pénzt adni. És mondom, Attila, hagyjad ezt, családod van, kicsi gyereked van, én akkor a konkrét anyagi helyzetedet nem is ismertem, de a kicsi gyermek van, és akkor, tehát az, hogy most pénzt adjál arra, az Ikafalvi Egyházközség az el lesz. És Attila letesz egy, azt mondja, nem, ezt ő határozottan ide szeretné adni, és letette így a pénzt az íróasztalra, és 200 lejes volt felül. És mond, tehát 200 lejes volt Ikafalván, úgy adományokat adtak, de 200 lejet adni csak úgy, az nem volt szokásba. És mondom Attilának, hogy ezt mindig akarod adni, vagy vissza kell adja? A poén most jön, azt mondja, nem csak 200 van, hanem nem annyi van, mert elkezdtem írni. És azt mondja, nem, és így széthúzom, és 1000 lej volt. Hát annyit úgy, hogy bejön valaki, akinek köze nincsen az Ikafalvi Egyházhoz. Én ha kiolvasom, azt mondom, Antal Antilla Vásárhelyről, ugye ki szoktuk olvasni, adott 1000 lejt, Ikafalván ez nem mond senkinek semmit. És hogy akar adni 1000 lejt, tehát ezt nem tudtam én felfogni, főleg a 2012-es kritikus kérdések után. Azt, amit nekünk adott, az az ő öröksége volt, és azt mondotta nekem ő, hogy ő úgy gondolkodik, hogy az, amiért ő megdolgozik, azt a családjára és a mindennapokra költi, és azt, ami csak úgy jön, azt hasznosnak ítélt célra költi, és ezt az 1000 lejt az egyház községnek adta. Ezt a történetet csak azért mondom el, mert hogy nagyon sokszor megkaptam én azt a kérdést, ugye itt ebbe a sátorba egy bizonyos hangulatba zajlanak az előadások. És nagyon sokszor megkaptam én azt a kérdést, hogy én, mint sátorvezető, miért engedem ezt, mert hogy ez egy egyházi sátor, itt komolynak kellene lenni, és akkor miért engedem azt, hogy itt viccelődjünk, meg stb. És hogy ez a történet is pont abban segít, hogy az előítéleteinket, meg az elképzeléseinket levetkőzzük. Mert hogyha tőlem valaki megkérdezi 2012-ben, hogy ezek közül a fiúk közül mi róluk a véleményem adakozás szempontjából, hát biztos, hogy nem gondolok ilyet, de hogy lám, itt van ez a példa, vagy itt van a megkereszteltünk, aki közben megérkezett. Őt is meg tudom dicsérni. Volt egy olyan akciónk itt Tusványoson, hogy valaki, mintha kiállt volna kódulni, kitett maga elé egy kalapot, benne pénzzel. A kalap a KGB-seké volt, azt tényleg tőlük kértük kölcsön, visszaadtuk a végén, és beletettünk pénzt, és az volt a felirat, hogy vegyél, adott az Isten nekem bőven. És akkor kisgyerekek jöttek oda, és nézték, hogy ez tényleg így van, és elkaptak egy ötöst, és mind a szarka akkor, amikor látták, hogy nem szólunk rájuk, akkor jöttek, és a fagyira való megvolt. És akkor ez valahol 2013-14-ben lehetett, mert Attila is oda jött, és kinyitotta a pénztárcáját, és itt előadják itt az, hogy így nincs pénzük, úgy nincs, és kinyitotta a pénztárcáját, és így, ahogy jött, ugye 10-est is, 50-est is dobott bele, és utána ezt az akciót még Attilának köszönhetően tudtuk működtetni. Ezeket a példákat azért mondom el, mert túl erősek bennünk az előítéletek, és láttunk valamit, és abból mi már megírjuk a másiknak az önéletrajzát, és megmondjuk a véleményünket, és közben az a vélemény köszönő viszonyban sincsen a valósággal. És ez nagyon fontos, hogy ne a keskeny úton se, meg az egyházban se, ne az előítéletekre alapozzunk mindent. Mert hogy az előítélet az előítélet, és a valóság az teljesen más. Tehát hogyha valaki 2012-ben megkérdezi, hogy Antal Attilából lesz-e presbiter, nagyon kis tételben mertem volna fogadni, szinte főgondnok lett. Kedves nézőink, egy ajánlással szeretnénk ma elbúcsúzni önöktől. Szakítsanak időt és térjenek be egy templomba. Szánjanak időt arra, hogy minden érzés
felszínre kerüljön önökbe. Ne álljanak meg azoknál a gondolatoknál, amik korábban ellenszenvet váltottak ki a vallásossággal szemben. Türelemmel várják meg, amíg azok a belső hangok is hallhatóak lesznek, amik az életüknek egy addig ismeretlen oldalát is felszínre hozzák. Ne az egyházért tegyék meg ezt a lépést, hanem önmagukért. Az Úristen legyen őriző pásztorunk a következő hét minden napján. Kövessék műsorunkat a Hitélet Facebook oldalán és az Erdélyi Magyar Televízió YouTube csatornáján.